Sony lerántotta a leplet a PlayStation Plus novemberi kínálatáról. A PS4 tulajok a Telltale The Walking Dead szériájának második évadához és a Magicka 2-höz jutnak hozzá. A PS3 tulajok mindeközben a Mass Effect 2-t, valamint a Beyond Good and Evil felújított verzióját tölthetik le. Ami a PS Vitát illeti, az Invismaz mellett a Dragonfin Soup válik ingyenessé, amely a Crossbuy funkciójának köszönhetően PS3-ra és PS4-re is letölthető lesz november 3-ától. Október 28-án újra elérhetővé tette a Warner a Batman Arkham Knight javított PC-s verzióját, ám a fejlesztők nem végeztek hibátlan munkát, hiszen a program továbbra is bugos és optimalizálatlan. Az újabb panaszáradat úgy tűnik, hogy megtörte a kiadót, és a korábban bejelentett ajándékjátékok mellett a pénz visszatérítés lehetőségét is felajánlotta a csalódott rajongóknak. A DICE csapata nem tudja tartani a fejlesztési ütemtervet, így kénytelenek elhalasztani a Mirror's Edge Catalyst premierjét 2016. februárjáról egészen május 24-re. A negyedéves csúszást a játék producere jelentette be, melyből úgy tűnik, hogy a főszereplő Faith által bejárható üvegváros megalkotásával és a játékmenet egyes elemeivel akadtak problémát. Ne feledjétek, hogy oldalunkon már olvasható a Minecraft Story Mode epizód 2 tesztje és az októberi hónap filmjeiről szóló írásunk, továbbá megtekinthető az IGN Big Screen új része is. Ez volt a november 2-ai Daily Fix, én Szilvi voltam, kövessétek továbbra is az IGN-t!